Több terhelés, mert a szíved ezt nem fogja bírni. Az utóbbi időben egyre többet játszott, hiába tiltották neki. Anyja szerint mindenképpen gólokat akart rúgni. Nem tudtam úgy ellenőrizni, mert azért cikisnek tartotta, hogy én menjek utána, azt ellenőrizgessem, hogy ő mostan hova megyen, meg hogy egyáltalán, tehát azon kívül, hogy kapusnak titulálta a dolgokat. Hát igen, focizott ő. És tennap az terhelés már a szíve nem bírta. Az nagyon kemény volt. Bizonyítani akart ezerrel. Oláh Péter 3 gólt rúgott az utolsó meccsén, rosszul lett, összeesett, és már nem tudták megmenteni az életét. Hirtelen elesett. Oda rohantunk, hogy mi van vele, de hát akkor nem reagált semmit. Az elmúlt években több tucat profi és amatőr sportoló halt meg a pályán. Többségüknél az orvosi vizsgálatok semmiféle rendellenességet nem mutattak ki korábban. Oláh Péter esete más, ő tudta, hogy beteg, de édesanyja szerint nem tudott sport nélkül élni.